tovább megyünk most a következő állomásunkkal. Boldog főváralja lesz, tehát a Boldog Fővárajai Várban is szól majd a tárogatók hangja este 7 órától. Egyébként, ha valaki nagyon szeretné még hallgatni a tárogató zenét, sok szeretettel hívjuk oda is tovább, csak hát egy kicsit távolabb van. Befejezésül a tárogatósok előadásában 2 kurucdallam szólal meg, 2 ismert dallam, az egyik így kezdődik. Török bársony süvegem, most élem gyöngy életem, és aztán a másik a legismertebb kurucdal, a Csínom Falkó, Csínom Jankó dallama. Tudom, hogy a dallamot elsősorban akkor kedvelték és szerették énekelni a kurucot, amikor már jót ettek és jót ittak. Hát én most a kedves közönségnek se enni, se inni nem tudok adni, legfeljebb egy kis ásványvízzel szolgálhatok, de biztatom önöket, hogy énekeljék, búdolják velünk ezeket a dallamokat. Tárogatósok, török bársony süvegem. Tárogatós találkozó résztvevőinek hangversenyét, zenei bemutatóját, kiránduló koncertjét hallották. Egyszeri és megismételhetetlen ez a hangverseny, mert ilyen összetételben, hogy éppen ennyi és éppen ezek a tárogatósok legyenek itt, nem mindig sikerül. Kuriózum jellegű az előadás, mert hogy évente csak egyszer találkoznak ilyen nagy létszámban a tárogatósok. Kedves vendégek, köszönjük a figyelmüket, és akkor a zárszó elnök úré.